Ez a Della, a 24.hu gazdasági podcastja, ahol minden a pénz körül forog. Üdvözlöm a nézőket, hallgatókat, ez a Della, a 24.hu gazdasági podcast műsora, Baka F. Zoltán vagyok. Mai vendégünk Grád Ottó, a legnagyobb üzemanyag forgalmazókat tömörítő Magyar Ásványolaj-szövetség főtitkára. Üdvözöllek a stúdióban. Szerbusz, én is üdvözlöm a hallgatókat, nézőket, örülök, hogy itt lehetek. Már nem az első alkalom, hogy itt üdvözölletlek téged, tavaly májusban jártál legutóbb nálunk, de mielőtt elkezdünk beszélgetni, néhány fontos információ a követőinknek. A múlt heti adásunk elmaradt, a tervezett vendégünk váratlan betegsége miatt. Ezt az adást mindenképpen pótolni fogjuk majd a közeljövőben. Továbbá arra kérném azokat, akik még nem tették meg, regisztráljanak a 24.hu felületén. Ezt az adást, és ennek jelentősége lesz majd, július 1-én hétfőn 12 órakor rögzítjük. És még egy fontos információ, hogy Ottóval tegeződni fogunk az ismerettségünk okán. Szóval, amikor elkezdtük tervezni ezt a műsort, és elkezdtünk egyeztetni, hogy milyen témákról is essék szó, akkor úgy tűnt, hogy nagyjából megnyugodott a hazai üzemanyag forgalmazói piac, a kutak tulajdonképpen alkalmazkodtak a kormány diktátumához, mely szerint a régiós átlag alatt kell valamennyivel tartaniuk a magyarországi benzin és gázolaj árakat. Ehhez képest múlt hét pénteken robbant a bomba, a Nemzetgazdasági Minisztérium egy közleményben figyelmeztette a forgalmazókat, hogy ez az ár, a magyarországi ár fölfelé tér el a régiós átlagtól, és Nagy Márton miniszter kilátásba helyezte, hogy további intézkedések jöhetnek, amennyiben nem korrigálják ezeket az árakat a kutak. Mennyi igazsága volt ebben a mondásban az MGM-nek? Valóban meghaladták ezek az árak a régiós átlagot? Ugye itt jöttek azért információk arról, hogy nincs meg az időbeli egybeesés, tehát más időpontot vett figyelembe az NGM, és más időpontot például a KSH, amelyik ugye heti rendszerességgel regisztrálja és publikálja irányadónak szánt statisztikáját az árak alakulásáról. Szóval valahogy próbáljunk meg egy kis rendet tenni ebben a káoszban. Először is tekintsünk el mindenféle politikai felvezetéstől, a politikai eseményektől, a választásoktól. Nagyon tisztán és egyértelműen kimutatható az, hogy április elejétől gyakorlatilag akkor volt egy éves csúcson mind a kőolaj jegyzésára, mind pedig az európai termékjegyzés árak, majd egy nagyon látványos és viszonylag meredek árcsökkenés volt tapasztalható minden jegyzésben, minden jegyzéstípusban. Ez egészen június első hetéig tartott, közel 20%-os csökkenéseket lehetett tapasztalni mind a kőolaj jegyzés árban, mind pedig a benzin-gázolaj európai jegyzés áraiban. Majd jött a trendforduló június első hetében, azóta gyakorlatilag eltelt 3 hétben közel 15%-ot emelkedett mind a kőolajára, mind az európai termékjegyzés árak. Tehát lehet, hogy szomorú, amit mondok, és nincs benne semmi szenzáció, de az égvilágon más nem történt, mint hogy a hazai üzemanyagárak követték a világpiaci eseményeket, követték a trendeket, követték a régiós trendeket, ezt is hangsúlyoznom kell. Tehát ugyanezek az árcsökkenések valósultak meg a környező országokban, ugyanez az áremelkedés tapasztalható valamennyi régiós országban. Tehát nincsenek csodák, itt a piac diktált, és a piaci változásokat követték le az árak. Természetesen szerencsésnek mondható az, hogy tulajdonképpen egy ilyen időszakban történtek egyeztetések, és csökkentek az árak, de ennek alapvetően piaci magyarázata van, mind ahogy a mostani emelkedésnek is nincs más magyarázata, csak a piaci változások követése. Megnéztem, hogy a jegyzésárak és a dollár-forint árfolyam hogyan alakult ebben az időszakban, hiszen utóbbi is komoly hatással bír az árazásra, a kutak árazására, a nagy és kiskerárakra, és valóban az látszik, hogy
június elején állt be egy fordulat, például a dollár árfolyamban is, az akkori 359 forint körüli jegyzésről jutottunk el 370 fölé, ez most elkezdett visszakorrigálni, 368-nál vagyunk, ez is egy 9-10 forinttal erősebb dollár, mint ami a választást megelőzően volt, és hát a Brent jegyzés áraknál is látszik az, hogy az a kőolaj jegyzés áraknál is látszik az, hogy egy emelkedő trend van jelenleg, ami hát nyilván nem valószínű, hogy az olajpiac a magyar európai parlamenti választási eredmények alapján mozogna, és az befolyásolná érdemben a nemzetközi árakat. A dollár-forint árfolyam esetében talán ez feltételezhető és felvethető. De amire az én kérdésem ki akart lyukadni, az mégiscsak az, hogy amikor a választást megelőzően, és ennyiben az én szemszögemből nem lehet elvonatkoztatni a politikától, mert nyilván oka volt annak, hogy akkor a kormány ilyen módon beavatkozott, hogy a átlagárszintet jelölte meg egyfajta benchmarkként a hazai hálózatok számára, hogy a politika kijelölte az utat a benzinkutak számára, és egészen idáig nem tett megjegyzést ezzel kapcsolatban, tehát eddig ez a viszonyrendszer, ez olyan harmonikusnak tűnt. És most valamiért mégis megszólalt a miniszter. Ennek az oka, hogy eltérő adatbázisból dolgoztak, mint amiből egyébként a kutak dolgoznak, vagy más oka van ennek? Mind a kettő, alapvetően eltérő az adatbázis, tehát nagyon nehéz egy ilyen statisztikát összerakni. Úgy kíváncsiságból kigyűjtöttem, és a KSH, tehát a mértékadónak tekintendő, vagy a kormányzat által is emlegetett szakmai szervezet által összeállított anyagokban lehet látni, hogy gázolaj esetében 130 forint, benzin esetében 100 forint differencia van két ország árszintje között. Tehát itt statisztikai átlagokról beszélni felettébb furcsa, hiszen mondjuk a KSH statisztikájában benne van Bulgária, a szakma azt az első naptól kezdve erősen megkérdőjelezte, hogy ténylegesen tekinthetően régiós országnak a tőlünk 500 kilométerre levő Bulgária, amelyik ráadásul saját tengerparttal rendelkezve közvetlenül a hajóból a finomítóba szállíthatja az üzemanyagot, teljesen más piaci feltételek között működik, és messze azért a közép-kelet-európai régiótól. Arról nem beszélve, hogy nagy valószínűséggel azért nincs akkora különbség az olajpiaci szereplők hozzáállásában, hogy 150 forintos vagy 130 forintos árdifferencia legyen mondjuk egy Bulgária és a vele szomszédos Szerbia között. Tehát itt az árak nagyon széles sávban mozognak, és ennek nem az a magyarázata, hogy eltérő piaci szereplők, eltérő stratégia az árképzésben. Nagyon szimpla a magyarázata. Ekkora különbségek csak az árak mögötti adórezsimben, az adórendszerben keresendők. Nem véletlen az, hogy alacsonyabb árak vannak Romániában, Bulgáriában, Lengyelországban, mint a többi régióban tekintett, vagy figyelembe vett ország esetében. Nehéz itt az összehasonlítás, mert nagyon-nagyon különbözőek az adókötelezettségek egy-egy árképzés mögött, és ebből kifolyólag matematikai átlagot tekintve is erősen megkérdőjelezhető ennek a hozzáadott értéke. Mi ezt mindig is vitattuk, nem volt véletlen az, hogy a Magyar Ásványolaj Szövetség honlapján is megjelentettünk egy szomszédos országokra, tehát kimondottan csak a közös határra rendelkező szomszédainkra, Ukrajnát leszámítva egy ármonitoring rendszert bemutatva azt, hogy nem vagyunk mi ezen annyira kívül, sőt ma a KSH 24-i adatai is a 24-i hazai számokkal összehasonlítva benzin esetében megegyezik a szomszédos országok, a gázolajban van egy kis differencia, de itt hangsúlyozni kell, hogy a magyar gázolajat terhelő adók viszonylag magasabbak, mint a környező országokban alkalmazott. Tehát amíg a differenciát az adón kívül a beszerzési forrás, illetve a finomítói
árés alakulása is befolyásolja, gondolom. Nagyon összetett a kérdés, hiszen a költségeket kell összehasonlítani. Milyen a legfontosabb költség, ugye az maga az alapanyag. Milyen költséggel kerül be? Nem lehet összehasonlítani még egy svehátot sem a szászhalombattai finomítóval, hiszen az osztrák finomító egy közvetlen csővezetéken, szinte a saját csővezetékén hozza fel Triesztből a kőolajat a földközi tengerről, az Adriáról, míg Magyarország, ugye Horvátországon keresztül osztozva a csővezetéki kapacitáson Szlovákiával jelen pillanatban, hiszen ma nem szabad elfelejteni az orosz kőolaj kiváltására való átállás időszakában egyre magasabb a részaránya a nem orosz eredetű, tehát tengeri kőolajoknak, óhatatlanul magasabb költségeket jelent ezeket fölhozni a tengerről, mint mondjuk az orosz kőolajat direktben átvenni a magyar határon. Akkor én mondom ki, hogy olyan sok értelme valószínűleg nincsen egy ilyen indikátornak, hogy a régiós átlagárszinthez kelljen kötni a hazai üzemanyagárak alakulását. Úgy általánosan kérdezem, tehát a mindenkori kormányzatokra kivetítve, hogy mi az oka annak, hogy a politika rendre mindig igyekszik túlszul ejteni ezt az ágazatot olyan értelemben, hogy fontos a politika számára, hogy hol van az üzemanyag árszint. Mi állhat mögött? Hát a túlszulejtés ez egy erős kifejezés, de az utóbbi időben azért volt egy-két drasztikusabb beavatkozás. Azért legyünk őszinték, a rendszerváltást követő hosszú-hosszú időszakban normál piaci alapon működött, és ez egy nagyon korrekt, nagyon tisztán, nagyon jogtisztán működő szektor volt, tehát hogyha csak azt nézzük, hogy milyen komoly adóbevételeket jelent az üzemanyagforgalmazás, az egyik legmagasabb részarány volt kimutattan is, tehát még a NAV által kimutattan is az az adóbefizetési készség, ami az üzemanyagok esetében jelentkezett. Tehát ez egy nagyon letisztult, nagyon komoly piac, és normálisan tudott működni is. Tehát a hatósági üzemanyagárszabályozás, mint beavatkozás volt az első igazán drasztikus, ugye minden negatív következményével, legyen az magára a szakmára, vagy éppen az ellátás biztonságra. Hát valószínűleg még élénken él a politikusok emlékében a taxisztrájk a rendszerváltás követően, ami konkrétan az üzemanyagárak emelésére volt visszavezethető, és egy reflex a politika részéről, hogy igyekszik elkerülni az ilyen válságos helyzeteket. Ugye azt nem szabad elfelejteni, hogy azért az üzemanyag a gazdaság motorja, átvitt értelemben is, tehát a gazdasági teljesítmény nagyon jól lemérhető az üzemanyag fogyasztásban, az üzemanyag forgalmazásban. Ha igazán sikeres és megy a gazdaság, látszik a fogyasztási adatokon, hiszen emelkedő számokat látunk, ugye elsősorban a gázolaj esetében, hiszen ez az ipar által, mezőgazdaság által, tehát a jogi személyek által használt üzemanyag, a benzin alapvetően lakossági fogyasztást lát el, de egyértelműen egy jó indikátor az üzemanyag fogyasztás. Mindenhol beépül a költségekbe, minden vállalkozásnál, hogyha emelkedik a üzemanyagára. Így van, tehát azért is ez nagyon fontos ennek a kontrollja, de számunkra meg az a fontos, vagy az lenne a fontos, hogy ez a kontroll maradjon a piaci működés feltételei között. Tehát amikor ezek az egyeztetések voltak, tény, ami tény, hogy a szakma azért arra figyelt, vagy igyekezett elsődleges szempontként arra tekinteni, hogy még véletlenül se jussunk abba a helyzetbe, mint 2021-ben. A szövetség reagált valamilyen formában erre a pénteki közleményben? Egyáltalán dolga-e, hogy reagáljon rá, vagy mi volt a reakció? Hát hivatalos reakció nem volt természetesen, amikor különböző sajtóorgánumok megkeresték, akkor a főtitkár elmondta azt, hogy ha vesszük a fáradtságot és megnézzük a piaci fejleményeket, nagyon pontosan lekövethető piaci változások álltak ezen árváltozások mögött. Teljesen természetes, hogy amit az előbb is említettem, az utolsó 3 hétben bekövetkezett 15%-os jegyzésár emelkedés már érhet el olyan kritikus mértéket, amire meg kell, vagy reagáljon a kormányzat, de én azt gondolom, hogy csoda nincs, és továbbra is azért nagyjából a régiós átlagban vagyunk, annak ellenére, hogy magát ezt az egész
számítást, ezt a összehasonlítást erősen meg lehet kérdezni, hiszen ahogy hangsúlyoztam az előbb is, eltérő működési környezetben, és alapvetően az a legfontosabb, eltérő adózási környezetben nagyon nehéz összehasonlítani, és ezeknek az összehasonlításoknak komoly eredményét nézni az üzemanyagárak esetében. Mindjárt beszélünk az adó részéről ennek a történetnek, de akkor ha mai napot vesszük alapul, az kijelenthető, hogy a mai napon a magyarországi benzinárak nem lépnek túl a régiós átlagáron, a gázolajnál esetleg van egy kis elmozdulás fölfelé? Hát először is, hogy mi a régió. Tehát ha azt mondom, hogy Lengyelország és országok, Bulgária nélkül, ugye az 515 forintos bolgár gázolajárat elfelejtve, igen, kijelenthető nagyjából. Tehát én azt gondolom, hogy a fogyasztók számára nem az 1-2 forint, vagy akár 5 forint, amivel mondjuk az átlag fölött, vagy az átlaghoz képest alacsonyabb árakon lehet éppen üzemanyagot tankolni, hiszen a töltőállomások esetében teljesen természetes az, hogy akár 50-70 forint árkülönbség is lehet két töltőállomás között, és ez abszolút a normál piaci működés velejárója. Tehát én azt gondolom, hogy szükségtelen néhány forintos árdifferenciák figyelembevételével sorrendiséget vagy az átlaghoz képesti magasabb vagy alacsonyabb árakról beszélni. Benne vagyunk a trendben, abszolút ott a trend közép részében, az aktuális napi dollár-forint, euró-forint árfolyamtól is függ, hiszen nehéz összehasonlítani az árakat azon országok esetében, ahol nemzeti valuta van, hiszen naponta változhatnak az árfolyamok, azokkal, ahol euróban történik az elszámolás, hiszen az egyik kockázati elem, azaz az árfolyam kockázat eleve nincs benne az árképzésben. Amikor tavaly májusban itt jártál nálunk a stúdióban, akkor volt egy olyan megállapításod, hogy arra kell felkészülnie a szakmának, hogy valószínűleg tartós lesz a kormány felügyelete a piaci árazás fölött. Ez tulajdonképpen megvalósult azzal, hogy most áprilisban előkerült megint, asztalra került a téma, és aztán ebből lett egy intézkedés. Ha előre tekintünk, akkor továbbra is azzal kalkuláltok, hogy a kormány erős kézzel fogja majd felügyelni az árazást? Biztos, hogy időről időre áttekintésre. Ilyen jelzést kaptok például? Nincs ilyen konkrét jelzés, de nincs is rá szükség az ember, ahogy az előbb is említettem, tudja azt, hogy az üzemanyag ár azért az egy kritikus elem az ország működése szempontjából. Mindenkinek azon kell szurkolnia, hogy a legfontosabb paraméterek kedvező irányba változzanak, azaz a jegyzésárak, mert csodák nincsenek. Olcsó üzemanyag akkor lehet, hogyha az alapanyag viszonylag kedvező áron beszerezhető. Akkor, hogyha fölmegy 100 vagy 120 dollárra a kőolaj jegyzésára, bármit tesz a hazai olajipar, annak az árakban meg kell jelennie, hiszen nincs mozgástér, vagy ez a mozgástér az árazásban annyira minimális, néhány forintot jelenthet csak. A másik alternatíva természetesen az adóelemeknek a felülvizsgálata, de ez meg nem a Magyar Ásványolaj Szövetség asztala. Ez így van, viszont amikor ti jeleztétek azt, hogy problematikusnak gondoljátok, hogy nem a közvetlen szomszédos országok árazását veszi alapul például a KSH, a régiós átlagár számításánál, akkor úgy emlékszem, hogy egy egyetértő, megértő válasz jött a kormányzat részéről, hogy valóban nem indokolt például Lengyelország vagy Bulgária piaci árait figyelembe venni. Ezt végül akkor a KSH átvezette, vagy nem vezette? Így van, most gyakorlatilag 3 ár van. Van egy régiós, van egy szomszédos országok, meg a hazai átlagár. Magyarul ugye lehet is látni a 3-ból, hogy az egyik kicsit távolabb van, ugye ebben vannak benne azok az nagyon eltérő árszinten működő Magyarországtól távolabbi országok, de a szűken vett régió, vagy inkább a szomszédos országok, tehát a közös határra rendelkező szomszédaink árait nézve nagyon ott vagyunk a középmezőnyben. Említetted, és ezt magam is ellenőriztem, és valóban így van, hogy a MÁSZ honlapján is megtalálhatóak az összehasonlításra alkalmas adatok,
hogy a szomszédos országokban mekkora a bruttó ár, tehát az adóval számolt ár, és mekkora a nettó ár, tehát az adózás, az adók nélkül számolt ár. És valóban ott az látszik, hogy valahol a középmezőnyben van egyébként Magyarország. Nálunk például magasabb, a miénkhez képest magasabb az adótarta Szlovákiában, ha jól emlékszem, és Szerbiában mindenképpen, meg Ausztriában is ez valahol tudom. Tulajdonképpen logikus. Ebben az adó részben, tehát amikor a bruttó árat nézzük, itt kialakult egy vita, hogy a kormány mit számít bele, amikor ezt rögzíti és közli. Teszem itt hozzá zárójelesen, hogy amit ti közöltök, azok a kormányzat adatai, vagy saját számításotokon alapul, mert ugye sok szakértő kétségbe vonja, hogy valóban minden adótétel figyelembe vesz a kormány ilyen esetben. Az LKR adóra gondolok, a ágazatot sújtó kiskereskedelmi adóra, mint hogyha erről elfeledkezett volna a kormányzat. Ja, induljunk ki abból, hogy a bázis a KSH számításának az Európai Uniós adatbázis, az Oil Weekly Bulletinnek nevezett információs egység, egy elérhető, online felületen elérhető információs bázis, de nagyon fontos azt megemlíteni, hogy az ott szereplő adatok mögött minden adatszolgáltató tagország módszertanáról is van egy rövid leírás. És már ennek a módszertannak az átnézésével lehet azt látni, hogy ez abszolút csak tájékoztató, tehát ilyen matematikai számításokra alkalmatlan, főleg ilyen átlagképzésekre, hiszen eltérőek a legfontosabb különbség, eltérő az adatgyűjtés időpontja. Hol egy péntek, hol egy heti átlag, hol egy vasárnap, attól függ, hogy melyik országban éppen miképpen. Az adatszolgáltatók köre. Van olyan ország, ahol már elektronikusan valamennyi töltőállomás árai fel vannak töltve egy rendszerbe, és csak egy szimpla szoftveres algoritmus alkalmazásával generálják az árat. Van, ahol csak a piac jelentősebb szereplőit kérdezik meg, és az általuk történt adatszolgáltatásokat használják föl, ilyen például a magyar is. És ez a módszer tartalmazza azt is, hogy mely adónemeket veszik figyelembe. Alapvetően minden ország esetében a jövedéki adó és az áfa szerepel ebben, de már van eltérés abban, hogy szerepelteti-e a készletezési díjat, ami a magyar adatokban még benne van, illetve szerepeltete egyéb adó jellegű költségeket. Van olyan ország, amelyik nem, van amelyik ország ezeket is összefoglalólag feltünteti a módszertanban. Magyarország esetében a MEK, tehát a Magyar Energetikai és Közműszabályozási Hivatal által szolgáltatott adatok csak a jövedéki adót, az áfát, illetve a készletezési díjat tartalmazzák, amikor az adó nélküli árakat kalkulálják, vagy mutatják be. Annak ellenére, hogy ahogy említetted, vannak itt még nagyon komoly adójellegű kötelezettségek, hiszen az LKR adójellegű kötelezettség minden egyes eladott megazsul után fizetési kötelezettsége, vagy kvázi projekt finanszírozási kötelezettség van, ami adójellegűnek tekintett, és nem elfelejthető az, hogy az ágazatra 3%-os kiskereskedelmi jövedéki adó van kiszabva, tehát a nettó árbevételre, ami egy üzemanyag töltőállomás esetében, ahol mondjuk 95 vagy akár 100%-ban az árbevétel csak az üzemanyagból van, ez azt jelenti, hogy plusz 3%-os költséggel kell számolni nettó, ez bizony 500 forintra véve. És ez a kutak nyereségéből? Hát ez egy adófizetési kötelezettség. Az adott, azt látjuk. A költségeimet, amikor kalkulálom, akkor mit tudok tenni? Valamennyi költséget megszámítom, legyen az az üzemanyag beszerzési ára, mi a nagykereskedelmtől, milyen áron veszem meg, bért kell fizetnem, fenn kell tartanom a kutat, és be kell fizetnem az adókat. De ugyanúgy be kell fizetnem az LKR-t, meg kell fizetnem a kiskereskedelmi különadót, tehát hogyha én ezeket is figyelembe veszem, akkor már jelentősen eltér az adótartam az üzemanyagban ahhoz képest, amit a hivatalos Európai Uniós oldalon meg lehet találni. Mennyi most a haszonkulcs az üzemanyag értékesítésen, és ez hogyan alakult az elmúlt években? Minimális. Tehát én azt gondolom, hogy valahol jelenleg ebben a piaci nyomásban, mert azért ugye ez érezhető volt ebben a környezetben,
épp hogy fenn tudnak maradni. Ugye többször lehetett hallani a független... 2, 3, 5, hány? Nehéz számokban, meg nem is szabad. Nyilván van szórás a kiskutak, meg a... Pontosan számokról beszélni, hiszen a verseny azért alapvetően meghatározza, milyen áron lehet üzemanyagot értékesíteni, szomszéd, a legközelebbi kút hol van, mi az az árszint, amit a vevők el tudnak fogadni. Tehát azt tudom itt elmondani, hogy ez nem egy óriás nyereséget produkáló vállalkozás vagy szektor a gazdaságnak. Itt minden fillérre számolnak, és nagyon minimális nyereséggel működik a legtöbb töltőállomás. 2000 töltőállomás van, valamivel több mint 2000 töltőállomás Magyarországon, teljesen eltérő tulajdonosi rendszerben. Vannak az egyszemélyes családi vállalkozásoktól kezdve a legnagyobbakig, ugye, ahol 450 kútról beszélünk, tehát eltérő bázison, eltérő feltételek mellett nem lehet abba belemenni, hogy átlagosan mennyi a nyereségtartalma ennek a tevékenységnek. Amikor szóba kerül ezzel a témával összefüggésben, hogy a kormány korrigálhatna az adózáson, mármint ami az üzemanyag forgalmazást illeti, akkor rendre az a válasz szokott érkezni, hogy ez nincsen napirenden. Amikor ti egyeztettek például az NGM-mel, és feltételezem, hogy azért időközönként előjöttök ezzel, hogy az adótételek azok, amelyek igazából megemelik a hazai árakat. Van bármilyen olyan visszajelzés, ami legalább nyitva hagyja résnyire a kaput arra, hogy a kormány elgondolkozik azon, hogy csökkentse valamelyik adótételnek a mértéket, ami a benzinre és gázolajra rakódik? Igazából a MÁSZ-nak, de az olajpiaci szereplőknek sem feladata ezeket a kérdéseket boncolgatni. Az, hogy milyen adót és milyen mértékű adókat és mekkora nagyságban alkalmaz egy kormányzat, az tagállamonként eltérő. Nálunk ez az adórendszer, hogyha ennyit kell megfizetni, akkor ennyit megfizetünk. Probléma akkor van, amikor irreális elvárások vannak, miközben figyelmen kívül marad, vagy kevésbé veszik figyelembe azt, hogy közben változott az adórendszer. Mondok egy példát, ugye elkezdődtek az egyeztetések a tavalyi évben, majd január 1-től nagyon komoly mértékben, ugye 30 forintos nagyságrendben megemelkedett a jövedéki adótartam, hogyha hozzáteszem az áfát is, akkor 40 forintot meghaladó mértékben nőtt az adóteher egyik napról a másikra. Tehát azt nem lehet elvárni, hogy változatlan áron kerüljön piacra a termék, miközben a mögötte vagy az bruttó árban szereplő adómennyiség jelentős mértékben megváltozott. Tehát az, hogy milyen adókkal működik egy ország, az adott országnak, az adott kormányzatnak, az adott parlamentnek a döntése. Lényegesen magasabb adótartamok vannak Európában, egy német gazdaságban, Hollandiában, Olaszországban, majdnem duplája Olaszországban a jövedéki adó, mint Magyarországon. Senki nem reklamál, elfogadják, mert ezzel élnek együtt, ez jelenti a piacot. Ezek azok a szükséges költségek, amelyeket az ár alakításakor figyelembe kell venni. Ez az oka annak, hogy ilyen jelentős eltérések tudnak lenni, mondjuk egy bulgár, egy lengyel, egy magyar, vagy éppen egy német, vagy egy olasz ár között. Tehát mindig az adott ország döntése az, hogy milyen adónemeket és ott milyen mértékeket alkalmaz. Nem véletlen, hogy nincs egységesítés ugye az adórendszerekben. Európában talán ez az egyetlen ma már, amiben ugye még megmaradt a tagállami függetlenség. Ez is elfogadható, ugyanúgy, mint ahogy az alkohol vagy a cigaretta esetében is meghatározzák, mi az a jövedéki adótartam. Itt a problémát az jelenti, amikor az ilyen külön adók valahogy nincsenek olyan mértékben figyelembe véve akkor, amikor azoknak a hatását, illetve az árra gyakorolt hatásait kontroll alá akarjuk venni. Hát az még ugye megoldás, vagy mencsvár lehetne a kutak számára, hogyha bődületes mennyiségben tankolnának benzint és gázolajat a felhasználók. De azt láttam nálatok egy másik adatbázisban, amiben pedig azt gyűjtöttétek össze, hogy alakul az üzemanyagforgalom negyedéves időszakonként, hogy idén január-március között az alaptermék
forgalma az valamit csökkent is a megelőző időszakhoz képest, és a prémium kategóriás termékeké nőtt. Ez egyrészt nagyon érdekelne engem, hogy ez a tendencia a tavasz második felére és nyárra is érvényese, és ezen belül a prémium termékeknél az érdekes, hogy amikor tavaly beszélgettünk, akkor azt mondtad, hogy a prémium is visszaesett, a prémium forgalmazás, hogy itt most mi okozhatta azt, hogy elindult egy növekedés ebben a szegmensben. Kérdés elejére is menjünk egy kicsit. Természetesen, ez több kérdés volt egyszer. Nem mindig örülünk annak, amikor megnő a fogyasztás. Hogyha most a hatósági üzemanyagár szabályozás időszakára gondolunk, volt olyan hónap, hogy 30%-kal volt magasabb az értékesítés a kiskereskedelemben, mint egy évvel korábban. Nem örültünk neki, mert ez azt jelenti, hogy 30%-kal több volt a mennyiség, amin veszteségeket kellett elszenvedni, és ennek a forgalomnak egy jelentős része a külföldiek vásárlása volt. Tehát amikor normál piaci körülmények között minden költséget megszámolva lehet működni, és biztosított a tisztességes haszon ebben a tevékenységben, akkor természetesen örül az ember a magasabb forgalomnak. Azért visszatérve a kérdésre, leszámítva a 2022-es extrém évet, az elmúlt évben úgy visszakorrigált a piac a korábbi évek átlagára, és direkt megnéztem a kiskereskedelmi forgalomban, teljesen ott vagyunk az idei évben is, ami mindenképpen pozitív, hiszen azt jelenti, hogy az adóváltozások és a megemelkedett árak ellenére sincs látványos visszaesés a forgalomban. Én őszintén remélem marad is ez majd a következő fél évben is, tehát az éves szinten is körülbelül ugye a 23, 21, 20 átlagára lehet majd a forgalmat prognosztizálni. A kérdés második fele ugye a prémium és az alaptermékek. Eltérő ugye a két termékcsoport esetében a két minőség, illetve az ahhoz kapcsolódó vásárlói kedv. A prémium benzin esetében meg kell osztani a vevőkört. Vannak a kényszervásárlók, ezek azok a fogyasztók, akik öreg, olyan típusú gépjárművel rendelkeznek, amelyekben nem ajánlott a magasabb alkoholtartalmú normál 95-ös E10, tehát 10% biotartalmú, direkt etanol bekeveréssel működő benzin használata, és a másik fele pedig a prémium kategóriás gépjárművek tulajdonosai, akik megfizetik a magasabb teljesítményfokozatot, a magasabb adalékoltságot, azt a magasabb minőséget, amit egy prémium termék okoz. Gázolaj esetében a kérdés egyszerűbb, itt alapvetően a fogyasztók, a prémium termékfogyasztók a magasabb minőséget, a magasabb adalék részarányt hajlandóak megfizetni a magasabb árak elfogadásával. Igen, ahogy említetted, jelentősen növekszik. Itt volt egy nagyon komoly visszaesés, hiszen nem szabad azt elfelejteni, hogy 22-ben a hatósági üzemanyagár szabályozás időszakában a hatósági ár csak az alaptermékre vonatkozott. Tehát volt olyan időszak, amikor 200-250 forinttal került többe a piaci áron értékesített prémium, mint az alapbenzin. Ebben az esetben még aki rá volt kényszerülve egy öreg gépjármű tulajdonos, és azt mondta, hogy inkább kockáztatok, és csak minden negyedikre vagy ötödikre veszek prémiumot, függetlenül attól, hogy eddig csak azt vettem, vagy minden másodikra azt tankoltam, mert nem tudom megfizetni ezt az árkülönbséget. Ezek a vevők az árak normalizálódását követően újra visszatértek arra, hogy csak azt veszik, vagy minden másodikra prémium terméket vásárolnak, tehát ez az egyik oka annak, hogy felfutóban van újra a prémium, de én azt gondolom, hogy az egyre jobb minőséget jelentő gépjármű park összetétel is abba az irányba megy el, hogy egyre nagyobb az igény a prémium termékekre, és örömmel lehet látni azt, hogy ez a részarány azért valamilyen mértékben folyamatosan emelkedik, és reméljük, hogy a jövőben is folytatódni fog. Az elektromos meghajtású autók térnyerése, ennek a hatása látszik-e a hazai üzemanyag forgalmazáson, vagy nem akkor még ez a járműpark, hogy érdemben befolyásolja a forgalmat? Egyelőre nem. Tehát nem szabad elfelejteni, hogy ebben forradalom vagy igazán látványos növekedés elsősorban a személygépjárművek esetében tapasztalható.
a szállítás, kereskedelem, az ipar, mezőgazdaság által használt nehéz gépjárművek továbbra is dízelt használnak, ott nincs igazán alternatíva. A személygépjárművek esetében látványos a növekedés mértéke, azért abszolút értékben még nem éri el azt a szintet, hogy érzékelhető hatással legyen a benzinfogyasztásra Magyarországon. Lehet, hogy de a szövetség tagjai kalkulálnak azzal? A MOL-ról tudjuk, ugye, hogy a hosszú kitekintésű stratégiában azért komolyan számol az elektromosság térnyerését. Ugye, ha szétválasztjuk, a felkészülés elkezdődött, tehát egyre több töltőállomáson jelennek meg az elektromos töltők, mint többletszolgáltatás, és ez teljesen természetes, azzal sem szabad elfelejteni, hogy egyéb alternatív üzemanyagok forgalmazása is megy ezzel párhuzamosan. Ugye ma a legnagyobb divat az elektromos autó, de nem véletlen, hogy felülvizsgálatra került már az Európai Unióban is a korábbi döntés, hogy majd mikortól, milyen ütemben teljes mértékben ki kell vezetni a belső égésű motorokat. Nincs akkora kapacitás ebben a rendszerben, tehát felül kell vizsgálni. Bizony még számolni kell azzal, hogy hosszú-hosszú ideig a belső égésű motorok meg lesznek. Ezek hagyományos üzemanyagot fognak igényelni, illetve inkább így fogalmazok, benzint és gázolajat fognak igényelni, hogy ezek aztán ténylegesen hagyományosak lesznek-e, tehát kőolajból készülnek-e, vagy pedig egyéb szintetikus úton, módon. Ez a mi igazi kihívásunk ma, hogy a következő 20-25-30 évnek az átmeneti időszaknak ezt a feladatát megoldjuk, minél tisztább, minél inkább megújuló módon előállítani a hagyományos üzemanyagot, tehát úgy gyártani benzint és gázolajat, hogy abban minél kevesebb legyen a kőolaj részaránya, és olyan alapanyagok felhasználásával, amelyek biztosítják azt, hogy egyre zöldebb és zöldebb lesz a hagyományos belső égésű motorok használata is. Pár évvel ezelőtt még sokan vizionáltak hatalmas technológiai forradalmat, ami az elektromosság bázisán képzelte a meghajtást a következő 15-20 éven belül megtörténő hatalmas fordulattal. De akkor mostanra elmondhatjuk azt, az üzemanyag forgalmazók felől nézve legalábbis úgy néz ki, hogy ez a változás, ez egyrészt irányát tekintve semennyire egyértelmű, és a tempóját tekintve semennyire meghatározott. Mindenképpen meg kell, hogy erősítsem, amit mondtál, így van. Sem az irányát, ma nem lehet azért azt mondani, hogy teljesen egyértelműen csak egy irány van, és mindenki ebben az irányban gondolkodik. A tempót pedig végképp meg kell kérdőjelezni, hiszen vannak olyan korlátok, amelyek már ma látszanak. Tehát ahhoz, hogy itt igazi forradalom legyen az elektromos autók használatában, azért ott van egy szűk keresztmetszet, ez pedig a kapacitás, és igazából olyan látványos az akkumulátor kapacitás, és igazából látszik, hogy olyan nagy fejlődés a hatótávban sincsen. Tehát megvannak a korlátai, amik időt igényelnek, hogy vagy tovább lépésről lehessen komolyabban beszélni, és egyre hosszabbnak tűnik az az átmeneti időszak, amikor még én azt gondolom meghatározóak lesznek a hagyományos cseppfolyós üzemanyagok felhasználása. Természetesen ez nem csak benzint és gázolajat jelent, hanem jelenti majd ugye a már most használt CNG-t, tehát a komprimált földgázt, a likvid földgáz, tehát az LNG-t, illetve a tiszta hidrogént, mint egy újabb alternatíváját a meghajtásnak. És az elektromosságra visszatérve nem biztos, hogy direkt az áramot kell az akkumulátorokba töltenünk, hanem fel kell használnunk arra, hogy hagyományos üzemanyagot állítsunk elő. Ez is egy nagyon fontos alternatíva, az e-fuelsnek nevezett üzemanyag, amikor széndioxid, visszanyert széndioxid, olyan szénforrások, hulladék, megújuló mezőgazdasági bázisú szén és az elektromos áram felhasználásával előállított hidrogén alkalmazásával állítunk elő üzemanyagokat. Fontos ma megemlíteni, hiszen már itt van, és a mindennapok problémája a nagyon nehéz, magyarul még egyelőre csak HVO 100-nak nevezzük, ugye ez a hidrogénezett növényi olajokból előállított 100%-osan megújuló dízelgázolaj.
teljes mértékben megfelel a normál gázolajnak, viszont alapanyagában egyáltalán nem tartalmaz kőolajszármazékot, teljes mértékben növényi olajokból egy hidrogén felhasználásával alkalmazott technológiával állítjuk elő. Ezek is olyan alternatívák, amelyeket figyelembe kell venni. Tehát én azt gondolom, a következő években természetesen folytatódik majd az elektromos autók térnyerése, de tempója azért messze nem annyira látványos, mint ez tervezve volt, és hosszú-hosszú ideig nekünk feladatunk az, hogy megújuló bázison minél, ahogy az angol mondja, low carbon fuels, tehát ami nem azt jelenti, hogy kevesebb benne a szén, hanem kevesebb benne a földből kivett kőolajból előállított vagy származó szén, tehát olyan környezetbarát üzemanyagok előállítása, amelyek a hagyományos autókban továbbra is használhatók. Jövőből kanyarodjunk vissza a jelenbe. Szintén a tavalyi beszélgetésünk idején jött a hír, hogy a Gazdasági Versenyhivatal vizsgálódni készül a kutaknál. Célzott vizsgálatokkal, meg általános jellegű vizsgálatokkal, és ebből végül lett valami a kampányszerűségen túlmutató általános vizsgálat. A mai napig mit lehet elmondani, hogy ami akkor kicsit aggódottam már, hogy mi lesz ennek a kimenetele, ez hogyan rendeződött? Nem volt ebből komoly vizsgálat, lehet, hogy egy-két kútra kiterjedően random módon voltak ilyen ellenőrzések. Nagy valószínűség, hogyha feltártak volna ezek a vizsgálatok valami komolyabb visszaélést, akkor ebből egy sokkal szélesebb körű vizsgálat lett volna, mivel nincs, tehát nagy valószínűséggel a működésben nem lehetett kifogásolni valót találni. A Gazdasági Versenyhivatal folyamatosan ellenőrzi az árakat, tehát nincsenek itt csodák, évek óta figyelik a jegyzésárakat, figyelik a hazai árakat, hiszen évekkel ezelőtt volt már egy ilyen megállapodás, és ki lett adva feladatként a Gazdasági Versenyhivatalnak, hogy a piaci körülmények figyelembevételével kövessék a hazai üzemanyagárakat, és hogyha nagyon komoly eltérést tapasztalnak, azt jelezzék. Nem voltak az utóbbi időben ilyen jelzések a GVH részéről. Végül a követőinket nyilván leginkább érdeklő kérdés az, hogy mit tudhatunk az előttünk álló időszakban a benzin és a gázolaj árának alakulásáról, milyen tartományban becsülnéd meg a mozgását a következő hetekben, hónapokban? Ja, nagyon nehéz az ilyen prognózisokat felállítani, jelen pillanatban talán még az átlagosnál is nehezebb, hiszen több olyan kockázati elem van, ami nehezen prognosztizálható. Ezek most elsősorban politikai jellegű kockázatok, ez jelenti a bizonytalanság nagyobb mértékét. A Közel-Kelet és az orosz-ukrán háború továbbra is? Így van. Tehát akkor, amikor ugye azt nézzük, hogy prognosztizálják a világgazdaság erősödését, milyen irányba változik a kínai, indiai gazdaság. Ezek ugye a felhasználói, fogyasztói oldalról indikálják azt, hogy mi várható, és akkor a kereslet ezzel a kereslettel a kínálat tud együtt lépni, vagy nem tud. Néha ugye az OPEC bejelentett nyilatkozatai tudják a piacot megmozgatni, visszavesszük egy kicsit a kitermelést, korlátosabbá tesszük, akkor ez valamilyen szinten változtatja az árakat, de ezek azért úgy prognosztizáltan láthatók, és úgy nagyjából a mértékük is számítható. Ma sokkal bonyolultabb a helyzet, hiszen alapvetően politikai események mozgatják a piacot. Van, amikor ezekre úgy érezzük már, hogy beárazásra kerültek, van, amikor egy újabb fejlemény miatt ugrik a piac. Ha csak most az izraeli konfliktust nézem, ugye nem tegnap óta tart sajnos, és ennek az árát már azért, vagy ennek a következményeit az kőolaj világpiaci árában már érezni lehetett. Nagyjából azt mondhattuk, hogy már benne van. Viszont az eszkaláció lehetősége, a libanoni Irán bejelentése arra vonatkozólag, hogyha ez az eszkaláció bekövetkezik. Ezek újabb kockázatok, amiket most például a piac beárazott, nem véletlen az, hogy $87 felszaladt a kőolajára, viszont az is látható, hogy most ott mérséklődik. Én azt gondolom, ha semmi extra nem történik, akkor valahol itt a $80-85 kőolaj világpiaci ár szintben lehet gondolkodni, majd jelentős keresleti változás nem látszik. A kitermelési oldalon mindenkinek jó ez az árszint, tehát azt gondolom, hogy biztosít
szállítani fogják azt a mennyiségű kőolajat, ami egy ilyen árszinten a piac igényel. Évek óta itt a 100 millió barrel napi fogyasztás szintjén vagyunk, 101, 102, 99. Most is itt vagyunk, tehát ha nem lesznek komolyabb politikai változások, nem lesznek komolyabb árváltozások sem, és akkor azt lehet mondani, hogy a forint árfolyamának változásának függvényében néhány forintos áremelkedés, esetleg szerencsés tehát, esetben hogy jelenleg piaci alapon nem látszik indokolnak, hogy akár a benzin, akár a gázolaj ára átlépje a 650 forintos határt. Jelentős áremelkedés semmiképpen én ma nem prognosztizálnék. Vessék rám a követ, hogyha rosszul jósoltam. Visszatekintve Nejem is szokta mondani, hogy bár az otthoni lottószámokhoz tudnék ilyen jól hozzászólni, mint az üzemanyagárakhoz, illetve ezeket a prognózisokat nézve. Őszintén remélem, hogy most sem nyúlok mellé, és a következő időszakban, de legalábbis a nyárban azért a turizmus szempontjából fontos időszakban én azt tudom ígérni, hogy jelentősebb benzin vagy gázolaj áremelkedés a közeljövőben nem lesz. Grád Ottó, köszönöm a beszélgetést. Köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehettem.